Összesen 200 induló állt rajthoza a Csanyiki Kondiparkért. A terepfutó versenyt a Diósgyőri Tájékozódási Futóklub rendezte. Az ország egyik legnagyobb szabadtéri kondiparkjára októberben kezdték meg a gyűjtést, 6 millió forint gyűlt össze, és így június végére meg is épülhet a park a közkedvelt kirándulóhelyen. Három kategóriában összesen 200-an vettek részt a jótékony célú terepfutó rendezvényen. 16, 8 és 5 kilométeres távok közül lehetett választani. A pályát a Diósgyőri tájfutók jelölték ki. A pályák érintették a Csanyiki szanatóriumot, a Molnár sziklát, a Forrásvölgyet, majd a Vadaspark mellett a Csanyik területén szinte minden emelkedőt érintve érkezett vissza a mezőny a célba. Meg kellett húzni az egészet. Én a hosszú távot bírom, röviden, nagy a valószínűsége, hogy kikaptam volna, hosszú, hát így jártam. Sikerült az első hely, örülök neki. A Csanyiki Kondipark létrehozásáért a 20 futó nagykövet komoly gyűjtésbe kezdett, és most a versenyen a rajthozállók is támogatták adományaikkal. Az így összegyűlt összeget duplázta meg egy cég, így összesen 6 millió forintból meg is épülhet az egyetemi körcsarnok mellettihez hasonló speciális kondipark. A saját testsúlyjal történő edzésre alkalmasak, innentől kezdve nincsenek mozgóalkatrészek, vandálbiztosabbak, és ez most ez a pénz, ami van, tehát itt az előzetes bekért ajánlatok alapján, ez arra elég, hogy egy nagyságrendeg egy 60 négyzetméter körül ilyen kondipark létesüljön, amin egyszerre 8-10 ember tud egyszerre edzőtevékenységet végezni. A futó nagyköveteket is meglepte, hogy mennyien támogatták kisebb vagy nagyobb összegekkel az ingyenesen használható park létrehozását. Egy szabadidős kondipark, egy sportkomplexum, ami egyre divatosabb külföldön és Magyarországon is. Azt hiszem, hogy pont ezen rész itt, ahol gyakorlatilag a Bükk hegység ölelésében, megfelelő klímában, környezetben tudnak sportolni és kikapcsolódni a családok, vagy éppenséggel a sportszerető emberek. A tervek szerint május közepén kezdődik az építkezés, és június végén már birtokba is veheti a nagy közönség a jótékony célú adakozásból felépülő kondiparkot.